Tisztelt ünneplő közösség, mélyen tisztelt díjazottak. Ez a 10 év rettentő gyorsan elrepült, néztem itt a képeket. Hiszen amióta az ötlet jött és megalapítottuk a Petőfi díjat, láttuk a kitünteteket, márja remek ötlet volt. Egy percig nem bántam meg, hogy csatlakoztunk hozzá. Köszönöm szépen. Ma két olyan ember díjazunk, akik sokat tettek a magyar szabadság kiharcolásáért, és sokat tettek a szabadság felépítéséért. Engedjék meg, én is egy személyes élménnyel kezdjem, bár Gulyás Gergely miniszter úr már utalt rá. Mert emlékszem Sopronban. Számomra Sopronban lett az nyilvánvaló, hogy véget ért a szocialista rendszer, és elkezdődött egy új kor. 90-ben ezen a ominózus választáson az akkor 29 éves Szájer József, aki katonatársam volt, tehát mondhatom azt, hogy az én generációm, onnan is vannak élményeink, nagy meglepetésre, hogy elegyőzte Pozsgai Imrét. Pozsgai Imrét, akire ma azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatjuk, hogy abban az időben valószínűleg a legnépszerűbb politikus volt Magyarországon, a legismertebb és a legnépszerűbb. És a 4 igenes népszavazás sikerétől függően gyakorlatilag centiméterekre volt attól, hogy nő legyen az ország első köztársasági elnöke. És persze, aki sokat tett azért, hogy reformokon keresztül, és lehetőleg vérmentesen történjen meg az a váltás, ami 89-90-ben megtörtént Magyarországon. Nem is azon lepődtem meg, hogy Szájer József lett az egyetlen Fidesz korosztályunknak az egyetlen egyénileg megválasztott egyéni képviselője. Mert én akkor már ismertem Szájer Józsefet, és számomra önmagában ez nem volt meglepetés. A meglepetés az volt, hogy valaki ezt el tudta érni, meg tudta verni. Nem volt meglepetés, mert emlékszem rá, hogy ki másképp, más-más stratégiával töltött el ezt a 11 hónapot a katonaságnál, mert nekünk az volt a stratégiánk, hogy valahogy túl kell élni, úgyhogy mi fociztunk, csocsóztunk, játszottunk, szekáltuk egymást, ultiztunk, valahogy csak menjen el az a 11 hónap. Volt egy ember azonban, aki feküdt az ágyon és olvasott. Megkérdeztük tőle, hogy mit olvasol, én ugye viszont azt mondta, hogy Tolsztojt, ami némi meglepetést okozott abban a környezetben. Készült. Készült valamire. Nem hiszem, hogy ő tudta volna azt, hogy pontosan mire készül. De ő egy másik stratégiát választott. De akkor, 90-ben, ezzel a győzelemmel számomra egyértelmű vált, hogy valami véget ért, és valami elkezdődött. Új idők, új dalai szólaltak meg. Cseh Tamás után kigomboltuk a téli kabátot, és megértük az új tavaszot. Ha csak ennyi lenne az érdeme Szájer Józsefnek, valószínűleg akkor is járna neki a Petőfi díj. De az ő életútja jó példa arra, hogy a szabadságot nem elég kivívni, annak fennmaradásáért minden nap szorgosan, álhatatosan és tisztességesen dolgozni kell. Dolgozni kell a politikusoknak, dolgozni kell a gazdasági élet vezetőinek is, dolgozni kell mindenkinek, itthon és külföldön. Szájer József az ország uniós tagság óta nap mint nap képviseli a hazánkat, és nem is akárhogyan. Én elég sokat jártam Brüsszelben egy időben, és mindenhonnan az jött, hogy felkészültségben, szorgalomban, állatotokban és tisztességekben magassan az élen jár az ott dolgozók között. Mindezt úgy, hogy Magyarország nevét vitte mindig magával. Tisztelt egybegyűltek! Petőfi Sándortól annyi mindent lehet tanulni. Bátorság, önfeláldozás, hazaszeretet. Biztosak lehetünk benne, hogy ezek azok a hívó szavak, amiket, ha Petőfiről beszélünk, talán elsőként mondunk ki mindnyájan. Fontos, elengedhetetlen értékek ezek. Közéleti embert ezek nélkül tartósan nehéz elképzelni.
Mégis, ha megengedik, egy a mai nap szempontjából érdekesebb, hogy mondjam, izgalmasabb értéket említenék fel, ez pedig a józan, megingathatatlan elvszerűség. A józanság, tisztesség, higgadtság, kiegyensúlyozottság, azaz két lábbal a földön járás. Kipling szavait idézve, ha tisztesség a vértett, tiéd a föld, és ami több, ember leszel. Kiegyensúlyozottnak lenni, amikor mindenki a maga igazát mondja, úgy, hogy, idézem, hazugok között se hazug a szád. Higgadtlak lenni azt jelenti, nem veszed fejed, amikor zavar van, és fejvesztve téged gáncsol vaksüket. Két lábbal a földön állni, ha kétkednek benned, és bízol magadban, de érted az ő kétkedésüket. Gondolkodjunk el ezen az értéken. Gondolkodjunk el ezeken az értékeken. Mert ezeket az értékeket csak a legkiemelkedőbb politikusok, államférfiak tekintetik sajátjuknak. Számomra Szájer József a józan magyar politikus és államférfi hagyományok mai folytatója és éltetője. A józanság nem létezik a legfontosabb politikusi erény az elvszerűség nélkül. Mert meggyőződésem, hogy csak az elvszerű politikus képes szilárd alapzatra lépve cselekedni, csak az elvszerű politikus képes a maga építette erős falnak vetni a hátát. Csak ő tud hiteles lenni. És pedig Szájer József az elvszerűség embere. Olvasottsága, műveltsége és a hosszú évek alatt összeszedett tapasztalata tette elsősorban azzá. Ezt az elvszerűséget és a józanság építményét hosszú évek alatt építette fel. Nem volt türelmetlen soha. Én nem hiszem, hogy valaki látta volna indulatosnak vagy kapkodónak. Körültekintő és megértő. Ő maga mesélte, hogy a Fidesz megalakuló ülésére nem ért oda, mert órája volt, tanított, és az órát be kell fejezni. De tudta azt, hogy fontos dologról van szó, ezért szólt a diákoknak, hogy az óra után, aki akar, az jöjjön át vele. Aztán ez folytatódott az ellenzéki kerekasztal ülésein is, ahol bizony szerepe volt az alkotmány kialakításában, hogy aztán ezt a munkát 22 év után be is fejezze. Azt kívánjuk magunknak, mi magyarok, hogy a sietség és a múló pillanatok korában, a 21. század elején sok türelmes, józan és megértő politikusunk, közéleti személyünk legyen. Szóval, hölgyeim és uraim, a józanság nincs ellentétben az önfeláldozással és a hazaszeretettel. Szájer József politikus, író, tehát bátor. Nem fél a gondolatait közzétenni, nem fél a vitától, mert nincs mitől tartania, és így érnek össze a dolgok, mert Szájer József elvszerű, azaz józan politikus. Nincs fontosabb számunkra annál, hogy olyan képviselőink legyenek, akik józanul és praktikusan képviselnek bennünket. Akik számon kérhetőek, vitathatóak, és akik képesek és készek megvédeni közös értékeinket és közös elveinket. Tisztelt egybegyűltek, megtisztelő, hogy egy ilyen politikust, egy igazán mélyen gondolkodó, széles látókörű államférfinek adhatom át, a legnagyobb magyar költőről, a lángolásában mindig a hazáját legfőbbnek tekintő géniuszról, Petőfi Sándorról elnevezett díjat. Köszönöm szépen főigazgató asszonynak, hogy idén ezt a két személyt javasolta, amit gondolkodás nélkül mondtam, hogy teljes mellszélességgel ott állunk mögötte, kiváló ötlet volt. A Jóisten adjon erőt,
hitet, bátor józasságot Szájer Józsefnek, mert nekünk itt mindnyájunknak még sokáig szükségünk van rád. Köszönöm szépen! És akkor felkérem az elnök urat, hogy adja át a kitüntetést, és a szobrot pedig kérem, hogy kollégám tartsa. Tisztelt Főigazgató asszony, elnök úr, hölgyek és urak! Pillanat, mert előkészületi stádiumba kell hozni a mai megnyilvánulásomat. Egy Petőfi Sándorról szóló díj átadásakor lehet-e másról beszélni, mint a szabadságról? Egy szabadságküzdelem eredményeként megtartott 30 évvel ezelőtti szabad választásról lehet-e úgy megemlékezni, hogy nem a szabadságról beszélünk? Egy olyan világban és egy olyan Európában, amely ma ugyan folyton a szabadságra hivatkozik, de közben folyamatosan lépésről lépésre önként feladja azt, lehet-e nem beszélni a szabadságról? Tehát én a díj átadása kapcsán a szabadságról fogok szintén beszélni. Vagy inkább az azt fenyegető mai veszélyekről. Tisztelt Hölgyek és Urak! Dajcs Tamás, a 30 évvel ezelőtti fogoly prágai bikaborjak egyike, aki most nem mellesleg az Európai Parlamenti Képviselőcsoportunk vezetője is, kedves kollégám és harcostársam, nemrég a Mandineren egy fontos cikket tett közzé, fontos 4 pontot a szabadságról. Amikor letartóztatták, akkor az itthoni fideszesek éhségsztrájkot szerveztek a csehszlovák nagykövetség előtt, én pedig éppen Amerikában voltam, az amerikai külügyminisztériumban, Paula Dobrianszkinál előszobáztam a kiszabadítása érdekében. Most pedig Dajcs 30 évvel későbbi pontjai következnek a szabadságról. 30 éve a kommunizmus nem a világpolitikai kényszerekbe belemerevedett, és azokhoz magát jól hozzáidomító úgynevezett nyugat, hanem Közép-Európa népei döntötték meg együtt és egyenként. 2. Európa a szabadság kontinense, amely egésze számára 30 évvel ezelőtti sikeres szabadságküzdelmeink jelenthetik ma is a szellemi erőforrást. 3. A 30 évvel ezelőtti nagy közép-európai mozgalom nem csak az egyéni szabadságot és a nemzetek szabadságát, függetlenségét vívta ki, hanem legyőzte az úgynevezett nyugati világban addigra zsinórmértékké vált kisítőséget, megalkuvást, szabadságfeladást, a számunkra oly kiábrándító úgynevezett reálpolitikát, reálpolitiket. 4. Ma Közép-Európa a szabadság zsinórmértéke. Tisztelt Hölgyek és Urak, minden szavával egyetértek, mi magyarok, lengyelek, csehek és szlovákok itt Európa közepén a szabadság nemzetei vagyunk. Legnagyszerűbb hőseink az életüket is odaadták az elnyomással szembeni harcban, a küzdelem pedig a szocializmus elleni sikertelen forradalmaink leverése után tovább folytatódott, és a véreskezű Kádárok, Münich Ferencek és apró antalók diktatúráját a nemzet együtt döntötte meg. A huszákokét, a honegkerekét és a jaruzelkiekét is. Nekünk ugyanis nincsen semmi szégyenkezni valónk, hogyha a szabadság kerül szóba. Ezért kioktatást sem fogadunk el senkitől. Vegyük hát számba a helyzetet, és tisztázzuk a teendőket, mert ma azt látjuk, hogy a 30 évvel ezelőtti inspiráció egyre kevésbé látszik az úgynevezett nyugat társadalmain. Az ő szabad világukban, a hidegháború évtizedeiben velünk ellentétben nem kellett naponta szembesülni a szabadság hiányával, a nemzeti érzés, a hit nyílt elnyomásával. Azért megküzdeni sem kellett, amint nekünk 30 esztendeje. Készen kapták atyáiktól, nagyanyáiktól, és mára már azt is elfelejtették, hogy az milyen. Ámulunk, amikor azt látjuk, hogy önként adják fel a polgári társadalmak legszentebb, legalapvetőbb, azok hosszú távú sikerét megalapozó eszméit. Egy olyan világ, amelyből kiveszik az igazság, a másik ember tisztelete, a méltóság, a lojalitás, a hűség, a szeretet, ott a szabadság nem tud fennmaradni.
Ha belehallgatunk az ottani politikai vitákba, akkor azt tudjuk meg, hogy a szabadság egykor legfontosabbnak tartott fundamentumai valójában a rossz és az elnyomás eszközei, és azt, hogy szigorítással, tilalomfák emelésével, büntetőjoggal vagy közösségi kirekesztéssel, szabad beszéd cenzurázásával a bajt okozó ágensek, olyan, mint a család, a nemzet, a hit, a közösség felszámolásával és szétbontásával kell őket korlátozni. Az így gondolkodók itthoni követői szolgai módon ugyanezt a szabadság ellenes gondolkodásmódot akarják ránk, magyarokra is ráerőltetni, holott ez természetünkkel ellentétes. Az imént már megálltam a hölgyek és urak megszólításánál, nem tettem gender megjegyzést, de amikor a magyarok megszólításról beszélünk, akkor ezt nem tudom megállni, mert azt a megszólítást, hogy magyarok, vagy hogy magyar nemzet, ma már szintén nem számít politikailag korrektnek. Nemrégiben egy holland európai képviselőnő oktatta ki nyilvánosan Szijjártó Pétert, kiváló külügyminiszterünket, hogy nem beszélhet a magyarok nevébe, úgymond, mert nem minden egyes magyar ember ért vele egyet, és a kormányára nem minden magyar szavazott. Tette ezt Sophie in 't Veld asszony az európaiak nevében, miközben rá és a pártjára, a D66-ra Hollandiában a hollandoknak csak egy csekély kis töredéke voksolt, minden európai viszonyítva pedig még durvább ez az aránytévesztés. Tisztelt Hölgyek és Urak, minden, ami nekünk fontos, ők csak sötéten tudják látni. A családról csak a családon belüli erőszak, a nők diszkriminációja, a szexuális kiszolgáltatottság, a nemzetről csak a háború, az agresszió, a hitről, a kereszténységről csak a kényszer jut eszükbe, és minden eszközzel azok felszámolására törekszenek. Közben a nagy, világra szóló nemzeti vállalkozások, mint mondjuk a Múzeumi Negyed, az Olimpia, vagy egy magyar embereket világszínvonalon gyógyító, kivételes példakórház céljainak lerombolása szegélyezi az ő útjukat is. Kedves barátaim, 30 évvel azután, hogy a szabadságot kivívtuk itt Közép-Európában, 30 évre, hogy újra kivívtuk a magyar szabadságot, azt látjuk, hogy egyre több irányból fenyegetik azt. Világprojektek és helyi tökmagjankók szívós erőfeszítései együttesen málasztják annak alapjait. Kidobják a szemétre a kereket, mert néha rögös úton zötyög tőle a szekér. Kidobják a kerítést, mert határszava az egyén mozgásának. Kidobják a nemzeti büszkeséget, mert szerintük kirekeszt. Kidobják a kereszténységet, mert az úgymond gátat szab idegen istenek tiszteletének. És azokat megsértjük vele. A legalantasabb és legsúnyibb támadások egyike az, amit napjainkban az évforduló kapcsán a berlini fal leomlásával összefüggésben oly sokat hallhattunk, nyugati szabadság leckeként nekünk címezve. A nyugati világ realitásérzékét elveszett ideológia vezérelt hamis tudatának szimptomatikus példája az az untig elismételt, nekünk szegezett gondolat, a mi fülünknek logikusan az untig való sok ismétléstől sem hangzó vád, hogy falak, kerítések építése helyett azok lebontására volna már szükség. Mennyit hallottuk ezt az elmúlt pár hétben. Akik ilyet mondanak nekünk, azok súlyos történelmi amnéziában szenvednek. Aki szembeképes állítani a börtön rácsát eltávolító rabot azzal, aki saját hazáját védi, az illetéktelen belépővel szemben, az krónikus valóságtagadásban szenved. Aki a börtönt építő elnyomót, a saját nemzetét megvédő határőrt egy lapra hozza, az sosem tanulta meg a szabadság igazi leckéjét. Hamis dolog, amit mondanak, ne higgyünk nekik. A jólétbe kicsit belefeledkezett nyugati barátaink már azt is elfelejtették, hogy az ő nemzetüket is a kereszténység hozta létre, tette őket nagyjá és sikeressé, és szívesebben átadnák magukat, saját magukról való rendelkezést is a hazaiak helyett valaki másnak. Mi itt Közép-Európában a szabadságot nemrégiben a nemzetünk összetartozásának hallatlan mozgósító erejével vívtuk ki, egy a hatalmát az egész világra kiterjeszteni akaró óriási birodalommal szemben. Bennünk tehát különös érzékenység van, ezért a szabadság bármilyen korlátozására jöjjön az államok, kommunikációs cégek, világbefolyásra törő milliárdosok, vagy akár naív, tudatlan, agymosott vagy félrevezetett jó akarók felől. Mert a szabadság ellenségeit mi könnyen felismerjük, van róluk közeli tapasztalatunk. Azok mindig a szabadság fundamentumául szolgáló közös hitünket, a bennünket összetartó kötelékeket és a közösséget támadják meg először. Tisztelt Hölgyek és Urak!
Meg kell valljam, hogy amikor Schmidt Mária főigazgató asszony felhívott, hogy közölje velem a díj odaítélését, megpróbáltam, meg így utólag is lebeszélni arról, hogy nekem adják. Nem vagyok még elég öreg hozzá, szeretnék, ha nem is feltétlenül ugyanazt és ugyanúgy, mint eddig, de még sokat tenni a magyar szabadságért, a szabad Európáért. Korai az elismerés, ugyan már nem vagyok fiatal, de már nem tudok gúnyolódva beszélni az egyes testfunkcióimnak a megszűnéséről, vagy éppen aktuális leállásáról, és azt is szerettem volna elkerülni, hogy a nálam 20 évvel fiatalabb politikusok nekrolóhoz kísértetiesen hasonlító laudációkat tartsanak rólam itt ennek kapcsán. Soroltam tehát az érveket. Aztán ezek után nem sokkal részt vettem az Európai Parlament berlini fal leomlására emlékeztető ülésén, és meggondoltam magam. Az ottani vitából, a brüsszeli frakcióvezetők szónoklataiból a 30 évvel ezelőtti események olyan képe bontakozott ki, amely köszönő viszonyban sem volt a valósággal. A lengyel Richard Legutko képviselő úr, frakcióvezető úr hozzászólása volt az egyetlen kivétel, a tisztelet a kivételnek. Egy nagy, októberi-novemberi baloldali forradalom tűnt a szemeink elé, amelyet az akkori emberek a klímaváltozás és a korrupció ellen indítottak, amelynek a populizmus, a nacionalizmus és a kirekesztés volt a fő ellensége. Egyik mondatukban, mint a zöldek 30-valahány esztendőes frakcióvezetője, éltették a bátor szabadságharcosokat, hogy milyen kiválóan szembeszálltak a hatalmasokkal, a másikkal pedig gyalázták az igazi szabadságharcos Orbán Viktort. Úgy éreztem magam, ahogy Krassó György vagy más 56-os forradalmárok érezhették magukat a rendszerváltozáskor, amikor mindenki ugyan rájuk hivatkozott, de meghallgatni senki nem akarta őket. Ezeknek a derék hölgyeknek és uraknak, akik ott beszédet mondtak, az, hogy a sorokban ott ülnek az események igazi aktív résztvevői, mint mondjuk Deutsch Tamás, vagy Sasa Vondra, vagy éppen jó magam, szerénységem, szemrebbenésül elfeledkeztek az egymás sarkára taposó nagy történelem hamisító igyekezetben. És eközben, hogy valamivel én is eltöltsem az időmet és levezessem magamban a feszültséget, Orbán Viktor rendőri elvezetéséről, a vízlépcső elleni nőtüntetésről, a prágai bikaborjaktól mutogattam internetes fotókat egy fiatal mellettem ülő spanyol néppárti hölgynek, aki mindjárt vette is a lapot, és válaszul 8 éves fiának a fotóit kapta elő, aztán meggooglizta az 1989-es eseményeket. Már ezért megérte. A hamis ünnepség meggyőzött arról, hogy nem szabad hagynunk senkinek, hogy a saját múltunk valóságát eltakarják a ma divatos ideológiák kötfüggönyével. Mi ugyanis ma is ugyanazért harcolunk, mint 30 évvel ezelőtt, és ez valamiért nagyon nem tetszik azoknak, akik ma a legkisebb nyomás, sajtóattak, divatos egyperces agymenés hatására feladják az elveiket. Nehogy rossz színben tűnjenek fel egyes nyilvánosság kapuőr véleményvezéreknek a szemében. Ezért tisztelt főigazgatóasszony, tisztelt elnök úr, tisztelt miniszter úr, hölgyek és urak, a díjat tisztelettel és alázattal elfogadom, köszönöm, hogy rám gondoltak. De szeretnék egy jogfenntartó nyilatkozatot tenni. Ezt a nyilatkozatot Franz Timmermans úr, az Európai Bizottság nagyhatalmú, régi új baloldali globalista alelnöke, harcosa inspirálta. Nem régiben, éppen a múlt héten. Egy a jogállamiságról tartott tanácskozáson, ahol egy fiatal magyar politikus nő, találgathatják, hogy kiről van szó, a reményét fejezte ki, hogy az új Európai Bizottság letér majd arról az útról, amelyen a közelmúltban kezdett járni, és tartózkodni fog a szankcióktól, az országok megszégyenítéséről, a büntetéstől, a fenyegetéstől, amelyek az Európai Egység alapjait oly kitartóan rombolták az elmúlt években, és visszatér majd a baráti, egyenrangú, tiszteletre alapított európai együttműködés módszereihez. Erre a derék Holland azt válaszolta, hogy senki ne reménykedjen, ő ugyanis nem megy sehová, marad. Az én politikai nemzedékem, tisztelt hölgyek és urak, az én hazám és a Fidesz Európában ma a szabadság megsemmisítésének legfőbb akadálya. A szabadság ellen támadó globalista erőknek ma mi vagyunk a legfőbb célpontjai, talán nem véletlenül. Ezen az ünnepen én is azt üzenem, mi is azt üzenjük nekik, a Timmermansoknak és a folyton új formában reinkarnálódó hétfejű sárkányhoz hasonlatos hazai rajongóiknak, hogy mi sem.
mi sem megyünk sehová. Maradunk. A küzdelem a szabadságért folytatódik. Köszönöm, hogy meghallgattak.